Szeretettel köszöntöm a Fehérvár Televízió nézőit. Újra itt vagyunk városismereti műsorunkkal. Az elmúlt hónapokban fényképekről volt szó a műsorsorozatban. Olyan fényképekről, amelyek 1860-tól, majd eljutunk odáig is, napjainkig készültek különböző fényképészek stúdiójába, illetve különböző fényképészek üzletében. Folytatjuk ezt a sorozatot, hogy miért és hogy honnan van mindez. Egy kis ismétlést gyanánt el fogjuk mondani hamarosan, azaz el fogja mondani vendégünk, azaz a műsor szakértője, Váci Márk történész, városkutató, akit nagy szeretettel köszöntök most is. Szervusz Csilla, szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Köszönöm a kitartásod, és persze a nézők kitartását is, és köszönöm, hogy ennyi érdekességet tudhattunk meg, csak egy-egy kép kapcsán, és egy-egy fényképész kapcsán. Hát én azt gondolom, hogy leginkább a nézőknek a kitartó figyelmért lehetünk hálásak, hogy még mindig ezzel a témával foglalkozunk most már hónapok óta, és még mindig követik ezt a műsort. Nem fenyegetésként, de azért azt szeretném elmondani tájékoztatásképpen, hogy még fogunk sokat foglalkozni a fényképekkel, meg hát nyilván egy tévéműsorban egyébként is illusztrációként eddig is rengeteg fényképet használtunk, most pedig ugye már néhány hónapja ez van a középpontban, és bizonyára eddig is látszott az, hogy a fehérvári fényképezés története, ami valamikor 1860 táján kezdődik, az mennyire gazdag. És mennyire színes, hogyha lehet ezt a kis képzavart alkalmazni, hiszen most még fekete-fehér, meg szépi a képekről beszélünk, de hát majd lesznek azért színesek is, nyilván főleg ott a 70-es, 80-as évek táján, amiről azért lényegesen kisebb terjedelemben fogunk majd beszélni nyilván, mint erről az úgynevezett hőskorról. Ugye az 1860-as, 70-es évek tekinthető az első nagy felívelésnek, amikor az első műtermek nyitnak, aztán a 20. század eleje, tulajdonképpen a századforduló környéke, és a 20-as, 30-as évek, amiről most beszélünk, aztán amikor Kabáci Szilárd megjelenik fotósként Székesfehérváron, és a 60-as évektől elkezd dolgozni a Fejér megyei hírlapnál, na az lesz majd a következő nagy korszak. Hát a kettő között is azért készülnek nyilván képek, kevésbé neves mesterektől, illetve 1952-ben pedig létrejön a szövetkezet, mint olyan, tehát ott már kevésbé az egyéni munkára terelődik a hangsúly. Nyilván azért ott is ismerjük némelyik képnek a készítőjét, de ugye már inkább a szövetkezeti munka lesz az, ami meghatározó, tehát már kevésbé az egyéni teljesítmény. Tehát valójában mi fényképészekről, az ő életükről, munkásságukról, illetve az ő általuk készített fényképekről beszélgetünk, de ha valaki figyel bennünket, akkor tapasztalhatja, amit én nagyon szeretek ezekben a műsorokban, hogy belelátunk egy kicsit a történelembe, belelátunk abba, hogy milyen lehetett az élet mondjuk az 1860-as években, 70-esben és a továbbiakban, illetve milyen emberek élhettek Székesfehérváron, de még a divatot is, de tényleg, hogyha mögé nézünk, a képek mögé nézünk, akkor sok minden kiderül ezeknek a képeknek köszönhetően. Hát gondolom ezért foglalkozik vele a történész. Hát a fényképészek és a fényképész műtermek, fotóműtermek, meg egyáltalán a művészet, mint olyan, az ugye hozzátartozik egy város történetéhez természetesen. Tehát az ő életük, az ő munkásságuk, ezeknek a cégeknek a története, ugye hiszen ez egyfajta ipartörténeti vonalat is képvisel tulajdonképpen, ipar és művészet egyben. Iparművészetnek ugye azért nem lehet nevezni, mert ez egy teljesen más fogalom, tehát azt ugye nem lehet ide sorolni. Családtörténetek is húzódnak mögött, és ugye nem csak a fényképészek és az ő családjaik meg a műteremben dolgozók, hanem azok a családok, akik például ezeken a portrékon szerepelnek, azok az egyesületek, társadalmi szervezetek, cégek, alapítványok, tehát lehetne említeni számos kört, amelyek például tablókon megjelennek, azok az események, amelyeket ugye ezek a fényképészek dokumentáltak, hol felkérésre, hol sajtómunkaként, hol olyan munkaként, ami később megjelent különböző országos napilapokban, amelyek illusztráltak voltak természetesen, hiszen Fehérváron ez nagyon sokáig nem jellemző. Talán a Fejér megyei hírlap az első olyan. A Fejér megyei néplapról most nem is tudnám megmondani pontosan, hogy ott már voltak-e például fényképek,
de az 1945 előtti időszakban még országos lapok használták, például a fehérvári fényképészeknek a munkáit. Egy Vörösmarty emléktábla avatása, vagy egy Vörösmarty szobor avatása 1866-ban. Tehát ezek mind-mind olyan országos jelentőségű események, amelyek nem helyi lapokban jelentek meg, legalábbis fényképes illusztrációként. Ezeket a fényképeket használták rajzoknak az elkészítésére például ugyanúgy, maketteknek az elkészítésére, illetve hát használjuk természetesen a helytörténetben ma is, hiszen számos olyan esemény van, amit ugye fizikailag már nem tudunk visszaidézni, számos olyan épület van és számos olyan köztéri alkotás például, ami ma már csak ezeken a fényképeken létezik, és többek között ezért is hálásak lehetünk ezeknek a fényképészeknek. Jelesül például Tóth Károlynak, akiről ugye ma is beszélni fogunk. Igen, mielőtt Tóth Károlyra rátérnénk, talán még annyit, hogy nagyon szépek és nagyon érdemes megnézni ezeket a képeket és megismerni a történetüket, de nagyon izgalmas lesz mondjuk, amikor már eljutunk az 1950-es, 60-as, 70-es évekhez, Kabáczi Szilárdra gondolva, hiszen manapság ennek divatja van, hogy az ilyen retro képeket nézik azok, akik még látták azokat a városrészeket, a várost olyannak, amilyennek azok a képek készültek, és idézik fel. Tehát én azt hiszem, hogy ott aztán abszolút nagy lesz az érdeklődés a műsor iránt, mert még az is előfordulhat, hogy valaki felsikít, hogy jaj, az a mi házunk, vagy az a mi autónk, vagy az ott az én nagypapám. Úgyhogy ezért is érdemes lesz nyomon követni bennünket, és érdemes lesz most is, hiszen Tóth Károlyról is már sok képet láttunk, sok mindent megtudtunk, de talán itt is egy kis ismétlésre lenne szükségünk. Hát ahhoz, hogy fel tudjuk idézni Tóth Károlynak az alakját, az ő műtermét és egyáltalán a munkásságát, ugye nagyon jó mankó számunkra Inkei Tibornak az Egy fényképész visszaemlékezései című munkája, ami a 90-es évek elején, ha jól emlékszem, 93-ban jelent meg először nyomtatásban, és aztán 98-ban jelent meg az a kiadás, amit a múltkori adásban is ugye elhoztam, aminek a borítóját megmutattuk. Ugye ennek a történetét is leírja Inkei Tibor, ennek a borító fotónak a történetét, ez a Fényképészínas üvegben című alkotás, hogy hogyan is készítette el a 20-as évek közepén egy trükkfelvétellel igazából, hogyan montírozta bele magát ebbe az üvegbe. Tehát ez egy nagyon érdekes, egy ilyen önarckép és trükkfelvétel egyben. És ugye ő az, aki leírja például a munkakörülményeket, úgyhogy ebből érdemes idézni, ugye azzal indítva, hogy 1920-ban jön létre Tóth Károly és Grósz József közös műterme, és aztán Grósz József 1923-ban kiszáll ebből a cégből, és a 20-as évek derekán Budapesten megalapítja a Mosoly Albuma nevű céget és műtermet, ami meglehetősen sokáig működik, és egyébként egyfajta jogutóda ma is létezik ugyanazon a helyen. Tehát ott ma is van egy fényképész műterem, meg nyilván a név azért sokaknak ismerős. Ugye, amit itt Inkei Tibor rögzít, az leginkább az a munkamorál, ami meghatározta Tóth Károlynak a munkásságát. Ugye az, hogy ő leírja a saját inas éveit, hogy 3 évig inaskodott, és az első 2 évben nem volt szabad vasárnapja, mert annyi, rengeteg sok munka volt, és ugye hozzá kellett szokni a munkakörülményekhez, illetve hogy a 3. évtől már kapott fizetést, tehát ugye korábban csak minimális pénzt kapott. Viszont ugye azért, hogy ő a saját családjának is pénzt tudjon keresni, ezt a 2 évet, ezt igazából fel kellett áldoznia. Arról nem beszélve, hogy 14 éves korában kezdett el ebben a műteremben dolgozni, közben kellett neki iparos tanonc iskolába járnia, tehát munka mellett tanult, illetve hát iskola mellett dolgozott, de ennek a munka része volt egyébként mondjuk a 90% és a 10% pedig a tanonciskolai tanulás, tehát ezt így kell elképzelni, hogy hetente, ha jól emlékszem, 1 alkalommal kellett neki egész nap iskolába járnia, és egyébként meg hétfőtől vasárnapig ott volt a műteremben folyamatosan. Ugye azt is leírja, hogy 2 hétre vállaltak egy munkát, hiszen annyi megrendelésük volt, és ugye annyi munkafázison át kellett mennie egy anyagnak, amire ugye az első kattintástól kezdve a kész fényképig eljutottak, hogy ehhez bizony nagyon hosszú idő kellett. Tehát minimum 1 hét volt, mire egy fénykép ténylegesen elkészült, és ugye a következő héten még azért ezt le kellett rendesen tisztázni. Az, hogy a megrendeléseket például már telefonon tudták fogadni, illetve az előzetesen bejelentkezett ügyfeleket, kuncsaftokat,
ahogy ugye múltkori adásban is elhangzott, meglehetősen elegánsan fogadták, ugye tényleg egy fotószalomba lépett be az illető, egy valódi művészi műterembe, az ugye nagyon meghatározó. Tóth Károly ezt hozza ugye a saját inas éveiből magával, a Streliszki féle budapesti fényképész műteremből, ahol ő inaskodott, majd segédkedett, és aztán amikor visszakerül Fehérvárra, ugye akkor vásárolja meg ezt a Virág Sándor féle műtermet, ugye Virág Sándor fényképésznek az özvegye árusítja ezt a műtermet az akkori Rákóczi utcában, ami később egy romkerttel szemközti műterem lesz, csak hát ugye romkert az egy 38-al induló történet. Illetve Inkei leírja azt is, hogy például nem volt mesterséges világítás a műteremben, természetes megvilágítást használtak, a fényviszonyokat a függönyöknek a kibehúzkodásával tudták szabályozni, ez azt jelentette, hogy több rétegű függöny volt, többféle anyagból, fényáteresztő, stb. Tehát ezt is így tudták megoldani, úgyhogy valamennyire azért az időjárási viszonyokhoz is kellett igazodniuk, illetve azt is leírja, most nem szeretném ezt így felolvasni, érdemes elolvasni az egész könyvet, de ezt az első néhány oldalt mindenképpen, hogy bizony az is előfordult éveken keresztül, hogy Tóth Károly és a felesége az összes nagyobb ünnepet a műteremben töltötték, mert az volt hát mondhatni azt, hogy hitvallásuk, hogy a munkának menni kell, de a munkaidőt azt viszont nem szabad meghosszabbítani, sem a segédek, sem az inasok kárára, úgyhogy amennyi a kikötött és kialkudott munkaidő, azt ők ledolgozták a műteremben, összepakoltak, maguk után hazamentek, és a mester még nagyon sokáig ott maradt a műteremben, akár késő éjszaka, kora hajnalig is, hogy a munka haladjon rendesen. Tehát azért lehet azt mondani, hogy sokszor túlvállalta magát Tóth Károly, viszont rendkívül sikeres volt. Ugye ez abban is megmutatkozik, hogy azért Molnár Tibor főépítésszel is nagyon jó szakmai kapcsolata volt. 1944-45-ben végig fényképezte a városban történt pusztításokat, amik aztán be is kerültek Molnárnak a fotóhagyatékába. És azért Molnár meg volt annyira gerinces, hogy ráírta a fényképek hátlapjára, hogy Tóth Károly felvétele. Ugyanis ezek ugye nem Tóth Károlynak a bélyegzőjével ellátva készültek. Rendkívül sok turisztikai kiadványba fényképezett, akár országosakba, akár helyiekbe, eseményeket fotózott, majd fogjuk látni, hogy épületeket, ugye amit itt a műsor elején említettem, tablókat készített például különböző egyesületeknek, alkalmakat fotózott, tehát nagyon sok mindenre felkérték, és amit Inkei kiemel, ahhoz képest, hogy mennyi rengeteg sok műtermi fényképe van Tóth Károlynak, hogy ő leginkább a természetet és a környezetet szerette fotózni. Tehát rengeteg sok időt töltött a műteremben, de például hajnalonként valamelyik inassal, a 20-as évek elején például Inkeivel közösen kijártak a Sóstóra, a természeti környezetbe, Fehérvár környékére fényképeket készíteni, mert ő nagyon szerette a tájképeket, és ezeket különböző kiállításokon be is mutatták, ahogy egyébként a műtermi felvételeit is, és a városképeit is. Tehát én azt gondolom, hogy ha Tóth Károly nincsen a 20-as, 30-as években, meg a 40-es évek fordulóján, akkor ma például a város történet az ilyen szempontból sokkal szegényebb lenne forrásokban is. Igen, talán két héttel ezelőtt pont azzal köszöntünk el, hogy eddig azok a fényképészek, akikről beszéltünk, és azok a képek, amiket megmutattuk, jó részt műtermi felvételek, jó részt portré felvételek. Volt egy-egy érdekesség persze, hát ha sokat emlegetett színház alapkőletét, erre gondolok, akkor ezt muszáj mindig emlegetni, mert ez egy hatalmas fotó. De Tóth Károlynak köszönhetően pont a mai műsorban már nagyon sok külső felvételt is láthatunk, bár nem ezzel kezdjük. Mutassunk már képet, itt az ideje, ugye? Mutassunk, szerintem, igen. Nos, tehát Németh Jutka és Németh Otto fotóját tudják kollégáink megmutatni a nézőknek, mit kell tudni róluk. Egy testvérpárról készült ez a kép 1943-ban. Ennél többet nem tudok róla. Tóth Károly műtermében. Tehát ezt tudjuk, hiszen ugye megfelelő cégjelzéssel ellátta, hogy ki vagy ki volt Németh Jutka és Németh Otto, azt én nem tudom.
itt van az a pillanat, amikor ismét el tudjuk mondani, hogy ha valaki felismeri a testvérpárt, vagy többet tud róluk, vagy akár bármelyik képről, amit megmutatunk itt a televízión keresztül, az keressen bennünket a Fehérvár Média Centrum elérhetőségein. Nagyon örömmel vennénk a segítséget, ha többet megtudhatnánk a képekről, amelyet természetesen az informátor jóváhagyásával, majd a nézőkkel is megosztunk. Úgyhogy ezt nagyon szépen megköszönjük. A Fehérvár Média Centrum elérhetőségein várjuk tehát ezeket az értesítéseket és a segítő szándékot. Nos, tehát láttunk egy testvérpárt a képen, talán egy picit még azért visszahozhatnánk, hogyha megkérhetem kollégákat, ha meg tudjuk oldani, hogy mondjunk róluk pár szót, hogy amit elárul maga ez a kép, amellett, hogy nagyon aranyosak. Hát ugye, ami látszik rajtuk, az az öltözködés igazából, illetve a hajviselet. Valószínűleg egy iskolás fiúról van szó, ugye így az öltözet alapján, illetve a lány testvére pedig óvodáskorú lehet, ugye a kis masnival a hajában, ugye a fiú ebben a ünnepinek is nevezhető öltözékben, de gyakorlatilag ez egy hétköznapi polgári öltözetnek is tekinthető lenne, hogyha nem lenne ugye egy fiatalkorú a képen, tehát azért nála idősebb fiatal emberek, felnőttek a hétköznapokban is hasonlóan közlekedtek. Nyilván a gyerekek meg elsősorban iskolába, illetve különböző ünnepi alkalmakra vették fel ezeket az öltözeteket, például egy fényképezkedésre. Nekem egy kicsit árulkodik arról is, hogy jó lehetett a hangulat a műteremben, mert én úgy látom, hogy a két gyermek egyszerűen jól érzi magát. Igen, hát Tóth Károlynak saját magának is volt családja, tehát ugye volt felesége, gyermekeik is voltak, tehát azért volt egy olyan gyermekbarát környezet, és hát ugye azért azt se felejtsük el, hogy az inasok, segédek is általában fiatal kamasz fiúk voltak, és hölgyek is dolgoztak retusőrként a műteremben, tehát nyilván a személyzet is tudott arról gondoskodni, hogy a gyerekek is jól érezzék magukat, és azért azt se felejtsük el, hogy ebben az időben a legtöbben Tóth Károlyhoz jártak Fehérváron fényképezkedni. Tehát biztos, hogy meg tudta teremteni azt a hangulatot, amiben ők is be tudtak illeszkedni rendesen. Ha már így belekezdtünk, menjünk is tovább, hiszen vannak még fotók, amiket meg tudunk mutatni. Még mindig portré, de ismerős név kötődik a fotóhoz Tóth Károlyon kívül. Idősebb Smuhai Jánosról készült ez a kép 1930-ban. Ugye kalaposmester volt az idősebb Smuhai, illetve az ifjabb is kalaposmesternek tanult, de ő ugye ott hagyta az eredeti szakmáját, mert ő ugye elhatározta, hogy ő festőművész lesz. És aztán így is történt, ugye a Smuhai Alapítvány is az ő nevét viseli, és hát ugye azt se felejtsük el, hogy a Jókai utcai háza az ma a Szent István Király Múzeumnak egy fontos épülete, illetve a városnak is egy fontos helye, és ugye ennek az ifjú Smuhai Jánosnak leszármazottai élnek még egyébként ma is a városban, aki már sajnos nincs köztünk, nem él, ifjú Smuhai Ferenc, ugye a harmadik Szent István gyalogezrednek az utolsó életben maradt tagja, aki megjárta többek között a Dont is, ugye nem régiben hunyt el, ő Smuhai Andrásnak, az Egyházmegyei Múzeum igazgatójának a nagypapája volt egyébként. Úgyhogy hát a család ugyanúgy, ahogy a Knejfelekről is ugye már beszéltünk többször, ma is jelen van egyébként a városnak az életében, és rendkívül fontos és meghatározó szerepet töltenek be. Tehát az idősebb Smuhai János alakja ugye azért a város történethez is ezer szállal kapcsolódik. András Büszke is rá szokta emlegetni azt a bizonyos kalapos üzletet. Nos, tehát ő volt akkor idősebb Smuhai János, a kép 1930 körül készült, a következő kép ugyanide datálható. Szintén 1930 körüli, sőt valószínűsíthetőleg ugyanakkor készült, hiszen az ábrázolt hölgy Rimaszombati Margit idősebb Smuhai Jánosnak volt a felesége. Mégis más egy kicsit. Valószínű, hogy egy páros portréról van szó egyébként, még azt is el tudom képzelni, hogy egy ilyen kinyitható keretben tartották otthon. Nem tudom, ezt lehet, hogy András egyébként meg tudná mondani, vagy valaki a családból. Én így tudnám a legjobban elképzelni, hogy ugye mégiscsak szülőkről van szó, és az ő közös portréjukról, bár hát ugye egyesével szerepelnek ezeken a képeken. És ha már ismert polgári családokról beszélünk, ma is élő
polgári családokról beszélünk, akkor Kneifel Imre esetében ugyanezt el tudjuk mondani. 1938-ban készült ez az érettségi tablókép, ezen az idősebb Kneifel Imre látható. Ezt azért kell kiemelnünk, mert a fia, ifjabb Kneifel Imre, aki nemrég vonult nyugállományba, ugye a Kodály iskolának volt az igazgatója, és hát ugye a fehérvári zenei életnek egyik vezető személyisége. És hát nem mellesleg azért Kneifel Imrének ugye más gyermeke, illetve más leszármazottai is a fehérvári zenei életben vannak. Én úgy szoktam őket emlegetni, hogy ugye a fehérvári értelmiség krémjéhez tartoznak, hiszen a fiúk között van két zenész, illetve nyugdíjas könyvtáros, tehát mind a hárman igazából ezt a tevékenységet választották, ezt az értelmiségi műfajt, hogyha lehet így fogalmazni, és hát nyilván azért a feleségeik, aztán a gyerekek, tehát nagyon hosszan, és én remélem, hogy még azért jó pár évtizeden keresztül folytatódik ez, ami elkezdődött annak idején Budán Kneifel Antallal, és ugye majd az ő leszármazottaival, akik Fehérvárra jöttek, hogy ez tovább fog folytatódni, és majd amikor mások fognak itt ülni egy hasonló stúdióban, nem tudjuk milyen lesz akkor a tévézés, lesz mondjuk 50 év múlva, akkor majd az ifjabb Kneifel Imrének az érettségi tablóképét fogják mutatni. Nem mi fogunk itt ülni. Nem tudjuk még, az is lehet. Nos, tehát köztiszteletben álló családokat idézhettünk fel a képeknek köszönhetően. Családról lesz szó a következő képen is, de itt egy kicsit azért zavarban vagyok. Ezt a nevet kevésbé ismerem. Az Apostolovics család, 1932-ben készült ez a kép. Ez a család egy kelmefestő és vegytisztító műhelyt vitt annak idején. Hát, századforduló előtt már létezett egyébként. A Palotavárosban volt nekik egy nagy műhelyük, és ha jól emlékszem, akkor talán Apostolovics Miklós volt az utolsó olyan leszármazott, akinek már az államosított időkben, de még működött ez a kelmefestős vegytisztító műhelye, és a Palotavárosról szóló különböző kötetekben Demeter Zsófia, Lukács László, Gelencsér József által jegyzett két kötet, valamelyikében egyébként képek is szerepelnek róla, illetve a családnak a tevékenységéről is van egy rövidebb tanulmány, vagy hosszabb cikk, és hát örömmel tudom jelenteni azt, hogy Apostolovics Miklósnak a teljes műhely berendezése, cégtábla és minden egyéb ez a Szent István Király Múzeumnak az újkor történeti gyűjteményét gyarapítja. Gyönyörű, hát reméljük, hogy majd lesz lehetőség valahol ennek a kiállítására, egyelőre raktárban áll. Viszont egy olyan komplett berendezés, ami mindenképpen megérdemli azt, hogy megjelenítsük. Fehérvár ipar történetében nagyon fontos szerepet játszik ez a család. A házassági kapcsolatokon keresztül egyébként Fejér megye több más településén is él a rokonságuk, és hát azért hozzátartoznak a Palotaváros történetéhez is. Tehát ismét egy köztiszteletben álló család. Akik a következőképpen láthatók, valójában gondolom mindannyian köztiszteletben állnak. Igen, hát vagy álltak valamikor, inkább én így fogalmaznék, hiszen ma már nagyon kevesen emlékeznek rájuk. Ugye akkor elmondom, hogy kik szerepelnek a képen, ha balról jobbra haladunk. Ugye a Szent István lovas szobrot látjuk egyébként háttérben. Felismerhető annak ellenére, hogy csak a talpazat van. Tehát ugye ebből is tudjuk, hogy 1938-as egyébként ez a kép. A Szent István ünnepségek keretében készült egy fotó. Székesfehérvár díszpolgárai, ez a képnek egyébként a címe. Tóth Károly készítette természetesen, hiszen az ő fényképeit mutatjuk be. És azt hiszem, hogy a lovas szobor avatása után készült egyébként a kép. A három illetőt azt nem ugyanabban az évben avatták díszpolgárra, és nem 1938-ban, viszont ők voltak azok, akik részt vettek ezen az ünnepségen. Hogyha balról jobbra haladunk, ugye gróf Széchenyi Viktort látjuk a bal szélen, a nagybajuszos úriembert, aki ugye Székesfehérvárnak volt, illetve Fejér megyének a főispánja ugye két ízben is. Aztán középen láthatjuk Werner Adolf Zirci apátot, akihez ugye ekkoriban többek között az egyik belvárosi plébánia és a plébánia templom, illetve a ciszterci gimnázium mint olyan tartozott, ugye a ciszterci rend fenntartásában működött akkor még, és ugye hát a rendszerváltás után megint csak ez a gimnázium, ugye a köztes időszakban József Attiláról
elnevezett gimnáziumként működött állami fenntartásban, meg ugye kollégium is volt abban az épületben, ahol korábban a rendház működött. Tehát Werner Adolf ugye így került a képre, és hát ugye Hóman Bálint. Tehát ezért mondtam, amikor ugye azt mondtad, hogy köztiszteletben álló személyekről van szó, szóval valaha köztiszteletben állt személyek, én inkább így fogalmaznék. Hóman Bálint történelmi jelentőségének, meg a történelmi szerepének az átgondolása azért már elkezdődött néhány évvel ezelőtt, úgyhogy ma már azért kevésbé úgy tekint rá, akár a történész szakma, akár a közvélemény, mint mondjuk a 90-es évek elején, pláne 90 előtt. Tehát azért ez fontos elmondani, hogy aki ugye részben vallás- és közoktatásügyi miniszter is volt, részben Fehérvár országgyűlési képviselője éveken keresztül, de hát ugye a numerus clausus törvény megszavazását, a zsidó törvények megszavazását, az utolsó Csonka parlamentben történő részvételt, és még sok mindent szokás a fejére olvasni. Általában nem szokták kiemelni a kritikusok ugye a középkorász tevékenységét, a numizmatikai tevékenységét, meg azt, hogy mennyi mindent köszönhet neki például Fehérvár. Tehát amikor én Csitári Éráról szoktam ugye beszélni, ez a 30-as évek székesfehérvári történéseire vonatkozik, akkor mindig megkapom azt teljesen joggal, hogy jó, de hát Hóman Bálintot akkor ugyanúgy ki kéne emelni, és akkor nevezhetnénk például Csitári Hóman korszaknak ezt a körülbelül 10-11 évet, és már volt olyan városismereti séta, meg előadás, ahol én már így is fogalmaztam, hogy Csitári Hóman éra Székesfehérváron, mert valóban rendkívül sok érdeme fűződik Hóman Bálintnak például a 38-as Szent István évhez, amikor ez a fotó is készült. Tehát nem véletlenül lett ez a három személy például Székesfehérvár díszpolgára. Az ő további sorsukról, ugye Hóman Bálint a Váci fegyházban hunyt el az 50-es években, Széchenyi Viktort 45-ben, ha jól emlékszem, Lánchídon, de az is lehet, hogy az Erzsébet hídon kihajították egy teherautóból, és valószínűleg ezekbe a sérüléseibe halt bele, amikor már meglehetősen idős volt. Werner Adolfnak a további életéről én nem készültem, ilyen szempontból nem tudok, de hát talán elég azt megemlíteni, hogy 1950-ben ugye feloszlatják a szerzetes rendeket Magyarországon. El tudjuk képzelni, hogy milyen sors várt rá 1945 után. Széchenyi Viktorról mondtunk talán most kevesebbet, pedig azért ő is hagyott nyomot maga után. Azt hiszem, hogy talán könyv is született az ő írásában, vagy róla erre már nem emlékszem pontosan, de munkásságával sokat foglalkoztak a történészek. Tőle is, róla is, ugye egyrészt a Széchenyi családnak a történetét ő megírta egy elég vaskos munkában. A harctéri naplója is napvilágot látott. Na például abban az időszakban, amikor ő a harctéren tartózkodott, akkor nem volt éppen főispán, hiszen ugye ő kötelességének tartotta, hogy kimenjen a frontra, és a front élményeit meg is írta. 1919-ben a kommun időszakában Szabadbattyán Emma Róza Szőlőhegyen bújdosott, jó nagy szakállat növesztett magának, mint az elődje gróf Széchenyi István a Döblingi szanatóriumban, vagy a rokonai a Battyányiak többek között. És hát elég mostoha volt a sorsa 1919-ben is, aztán 1945-ben, amikor itt a különböző csapatmozgások megindultak. Róla majd fogunk azért külön és hosszabban is beszélni, és hát ne felejtsük el, hogy ugye a fia pedig Széchenyi Zsigmond, a világhírű, nyugodtan mondhatjuk, hogy világhírű vadászíró. Ha másért nem, már csak ezért is megérné róla külön beszélni. Biztos vagyok benne, hogy szóba jön még ebben a műsorsorozatban ő is. Menjünk tovább a képeken, ugyanis izgatottan várom a következő képet. Én ilyenkor csak címet kapok előzetesen Máci Mártól fotókkal kapcsolatban, tehát nem láttam, azt mondja, összmunkás dalegylet. 1925-ben készült ez a kép, ez már ugye egy csoportkép. Tehát ugye úgy épül fel ez a fotósorozat is, nyugodtan lehet talán így fogalmazni, hogy ugye az egyéni portréktól megyünk a csoportos felvételeken keresztül, aztán majd fogunk látni épületeket. Hát ez az összmunkás dalegylet elnevezés, ez arra vonatkozik, hogy gyakorlatilag a fehérvári, nem mondanám, hogy gyáraknak, ugye ilyenkor mindig óvatosan kell azért fogalmazni, hiszen 25-ben vagyunk, Fehérváron még nem nagyon voltak ekkor gyárak.
vagy ha voltak is, azok inkább gyáraknak nevezett üzemek voltak igazából. Mondjuk volt a Fellmeyer gyár, amit ugye így neveztek, de Fellmeyerek már nem éltek ekkoriban Fehérváron. A kékfestőüzem, ami ugye aztán később Patex, Colorit, meg elég sokféle néven fut. A bőrgyár, mint olyan, na, az talán már gyárnak nevezhető. És ugye a 30-as évek végén, 40-es évek elején jönnek majd aztán a vadásztölténygyár, az alumíniumgyár, a köfémelődje, és még sorolhatnám. Tehát itt 25-ben igazából olyan, mondjuk azt, hogy üzemekben dolgozó munkásokról van szó, akik bekapcsolódnak ugye a kórus életbe. Igazából, tehát, hogy itt teljesen függetlenül attól, hogy melyik üzemben dolgoznak, vagy melyik cégnél dolgoznak, volt egy ilyen úgynevezett összmunkás dalegylet, ami várta a jó hangú munkás férfiakat, és hát őket megénekeltették, és hát természetesen vitték őket a különböző kórus találkozókra. Nem mellesleg, aki látta például a Dalolva szép az élet című filmet, az azt is nagyon jól tudja, hogy például a kórus éneklésben, természetjárásban és hasonló egyéb tevékenységekben kezdett el kibontakozni például a munkásmozgalom Magyarországon. Azt nem tudom, hogy az összmunkás dalegyleten belül ez a mondjuk politikai szervezkedés mennyire volt jelen, de hát ez lehet kvázi előfutára egy ilyen munkás dalárdának, hiszen így is nevezhetnénk nyugodtan. Csak hát ugye azért még teljesen más színezettel folyt nyilván ez a tevékenység. Engem az ragadott meg, hogy micsoda előkészületre és tervezésre volt szükség ahhoz, hogy ilyen szabályosan legyenek elhelyezve a tagok, akik nincsenek kevesen, de azért milyen szépen be van osztva, hogy a magasság az kijöjjön. Biztos nem így nőttek ők meg. Tehát ez azért meg lett tervezve, hogy kiálljon majd padra, kiüljön akár a földre, vagy a székre, és kiálljon leghátul. Nagyon jól helyezték el őket, és hát ugye a dalegyletnek a mondjuk azt, hogy céljelvénye, vagy cégére is látható ugye a felvételen ott középen az ülő alaknak a kezében, tehát nyilván fontos volt, hogy ez is megjelenjen, hiszen ez is mutatja, hogy tulajdonképpen milyen társaságról van szó. Régen nézegettünk már hátlapot, de most hoztál ugyanennek a fotónak a hátlapját. Igen, ugye a 20-as, 30-as évek kapcsán már azért többször kiemeltem, hogy itt már a hátlapok nem annyira érdekesek. Tóth Károlynak a bélyegzője, ugye ott fönt látszik, egy ilyen piros színű valami, amin sok minden nem derül ki, csak hogy Tóth Károly székesfehérvári műterméből származik a kép. Ugye az adott cím alatt található meg ez a műterem, és hát ugye egy képes levelező lap ez valójában, aminek a hátoldalát láthatjuk. És akkor menjünk az eseményekre, hiszen kiemeltük Tóth Károlyjal kapcsolatban, hogy azért a műteremből sokat szeretett kilépni, ezúttal éppen a vasútállomáson fényképezett. 1938-ban ugye nagyon fontos események színhelye volt Székesfehérvár, most nem kezdem el sorolni, a rádióban már ugye ezt feldolgoztuk, majd a tévében is el fogunk jutni idáig, az is lesz szerintem minimum két adás, főleg ha képeket is mutatunk hozzá. Ugye egy eseményt már mutattunk az előző adásban, ugye ez a romkert ünnepélyes felavatása, és egyáltalán a Szent István emlékév legfontosabb eseményei, ugye az ünnepélyes vitézavatással mindennel, azt ugye azért mutattuk meg, mert a háttérben látszott Tóth Károlynak a műterme. Tehát ez azért volt fontos. Itt az 1938-as Szent István emlékév, illetve egészen konkrétan ez nem is az emlékévhez kapcsolódik, hanem az eucharisztikus kongresszushoz. Ugyanis 1938-ban volt Budapesten a 34. nemzetközi eucharisztikus kongresszus. Ugye nemrégiben volt a következő magyarországi, tehát azért elég sok év eltelt a kettő között. És itt ugye Eugenio Pacelli, vatikáni államtitkárt láthatjuk a díszes menetnek az elején, aki ugye megérkezik a pápa képviseletében Székesfehérvárra, a Szent Jobb érkezett ugye az aranyvonaton, ami 1940-ben járt még egyszer Fehérváron, és ugye ez egy nagyon fontos esemény volt, hogy a Szent Jobbot idehozták. Ugye legutóbb 2013-ban volt erre gyönyörű példa. És ugye Pacelliről két dolgot kell tudni. Ugye mondtam, hogy vatikáni államtitkár, ez azt jelenti, ma is így van, hogy a pápa utáni második legfontosabb ember a Vatikánban, mert azért a vatikáni államtitkárság az nem azt jelenti, hogy egy minisztérium alá tartozik, hanem a pápa személyét képviseli,
csak ugye nem úgy, mint a pápai nunciusok, hanem ő magasabb rangban áll, tehát ő ugye nem állomásozik bizonyos helyen tartósan, hanem ugye bizonyos alkalmakkor elutazik a Vatikánból, és aztán visszatér oda, és ugye a pápának egyfajta személyi titkárraként is tekinthető, annál azért magasabb rangban áll. A másik nagyon fontos dolog, 1938-ban készült ez a fotó, 39-ben pedig Pacelli bíboros államtitkár 12. Pius néven pápa lett, ugye 11. Pius után, és egészen 1958-ig volt ő egyébként a katolikus egyháznak a földi vezetője, és aztán ugye őt követték a különböző pápák, és az ő államtitkársága idején az ő következő utódai már egyébként különböző magas rangokban szolgáltak a Vatikánban. Hát az ő megítéléséről most ugye azért nem beszélünk, mert Fehérvárhoz meg a magyar történelemhez olyan sok köze nincsen, de bizony ő is kapott különböző jelzőket, főleg különböző negatív jelzőket Hóman Bálinthoz hasonlóan, ha már itt tartunk. Némi túlzással, vagy jó indulattal mondhatjuk azt, hogy akkor pápa járt Székesfehérváron. Igen, igen. Hát így utólag már 39-ben el lehetett mondani, és valószínűleg Tóth Károly is már így értékelte utólag, hogy hát neki van egy fényképe a pápáról, bizony. Ami azért nem akármi. Bizony. Egyházi vonatkozása van a következő fotónak is. Pete Ilona képei között mutattunk ugye egy fotót, ami 1927-ben készült. A püspöki palota előtt ugye Prohászka Ottokárt ünnepélyesen felravatalozták. Ez mindig olyan furcsa hangzik, hogy valakit ünnepélyesen felravataloznak, de hát mégiscsak egy nagy egyházi temetés előtt vagyunk. Ugye az egykori megyés püspöknek a földi maradványait ugye felravatalozták, és ugye oda járultak a hívek körmenetben, és hát ugye legutóbb II. Erzsébet királynőnek a ravatalánál voltak ilyen hatalmas, óriási nagy sorok, ugye 17 óra várakozás. Itt pedig Prohászka Ottokár ravatala Romkertben, ugye 1938-ban felavatja Horthy Miklós az ünnepélyes vitéz avatással magát a Romkertet, és ugye a 38-as évnek fontos eseménye az is, hogy Prohászka Ottokárnak a hanvait ugye kiemelik a hosszú temetői kápolnából, és átszállítják ugye az ő emlékére épült Jópásztor vasútvidéki plébánia templomba, amit ugye Prohászka Ottokár emléktemplomnak is neveznek egyébként, hiszen az ő emlékezetére épült. Ugye ne felejtsük el, hogy Fábián Gáspár és Molnár Tibor tervei szerint. Fábián Gáspár volt az, aki jó menedzserként ugye aláírta ezeket a terveket, és Molnár Tibor volt az, aki a megvalósításban ténylegesen szerepet vállalt, és a tervezésben is. Úgyhogy láttuk Pete Ilonának a fotóját ugye az első ideiglenes temetés előtt, ez pedig ugye a végleges nyughelyre vitel szállítás előtt készült, és hát hol máshol készülhetett volna, ha nem a frissen felavatott nemzeti emlékhelyen, a Romkertben, az egykori királyi koronázó bazilika területén, ami ugye a legfontosabb helyszíne volt 1938-ban Székesfehérvárnak. A közeli püspöki palotáról is készített képet, azt mondjuk dátumban itt nem látjuk, hogy ugyanabban az évben készítette, vagy mondjuk később, de láthatunk akkor a beli püspöki palotáról fotót. Igazából kinézete alapján bármikor készülhetett volna ez a fotó. Egy dolog van, ami mindenképpen jól behatárolja, hogy mikor is készülhetett, 1928 előtt. És hogy miért mondom ezt? Ugye 1943-tól kezdve áll itt egy fehérvári jog nevet viselő alkotás, amit országalma néven ismerünk. Ennek volt egy előzménye, Bori Jenőnek az alkotása, a Püspökkút, ami 1928-ban került ide erre a térre, az egykori középkori jégverem fölé, és aztán 1937-ben elszállítják innen, hiszen ugye tervben van ennek a fehérvári jog emlékműnek a megalkotása, amit Ómann végül is csak 41-ben tud elkezdeni. Többek között azért, mert rengeteg sok fehérvári megrendelése van, ugye ezt tudjuk, erről már sokat beszéltünk, meg még fogunk is. És aztán ugye ezt elszállítják a vasútállomás elé, arról is készült egyébként Tóth Károlynak felvétele, és aztán ugye 1972-ben pedig ugye a mostani Várfal Parkba, a piasztéri buszállomással szemközti területre, és most már 50 éve egyébként ugye ott van. Tehát 28 előtti lehet ez a felvétel, illetve még azt is lehet mondani, hogy
37 előtt, 37 és 43 közötti, én inkább egyébként 28 előttinek satszolnám. Túl sok támpont nincsen egyébként ehhez, viszont ha mondjuk a romkertnek az építkezései, feltárásai elindultak volna, akkor az még talán látszana ott a képnek a jobb szélén. Itt viszont nem látszik semmi. Az látszik, hogy itt a püspöki palota mellett egyébként közlekednek emberek, márpedig ez 38 környékén már nem nagyon mondható el, hiszen akkor az egy ásatási terület, építési terület, amit egyébként itt a Deák áruház, tehát a szomszédos épület felé részben le is zárnak, építési munkálatok, aszfaltozás és egyebek miatt. Tehát ezért mondanám inkább 28 előttinek ezt a képet. Igen, ez az érdekes, hogy olyan nagynak tűnik a tér a püspöki palota előtt. Az épületek ugye nincsenek mellette, és talán ennek köszönhetően, hát ilyen is volt. Ilyen is volt. Menjünk tovább, nézzük meg, hogy nézett ki annak idején a ferencrendi rendház. Hát ugye mondtad, hogy nem látszanak itt a különböző szomszédos épületek, itt pont a szemközti épületről van szó. Ugye a mai Egyházmegyei Múzeumnak az épülete, látható a következő fotón, ez ugye még a püspöki palota. És már is ott van. És itt a rendház épület, Tóth Károly nagyon szeretett részleteket fotózni. Tehát amit én most nem hoztam, de akkor röviden felsorolnám, ugye ez a ferences rendháznak az egykori bejárata, ekkor ez még ugye rendházként működik. Ugye ez a ferences templomhoz kapcsolódik, illetve a szomszédban megépül az úgynevezett ferencesek bérháza, tehát a ferences rend építeti, és igazából egy nagy tömböt foglalnak el. Tehát a mai Oskola utcától a Juhász Gyula utcáig, vagy Juhász köznek is szokták nevezni, tart ugye ez az épülettömb. Ugye a templomtól a bérházzal bezárólag, és ugye az Oskola utca felől ez folytatódik. Tehát ez az egész nagy tömb, ez a ferences rendhez tartozik, és aztán ugye államosítják a ferences rendet, mint olyat ugye részben feloszlatják, tehát csak éppen hogy működhet. Ugye eredetileg kolduló rendről van szó, és hát a tanítórendek közül néhány megmarad, meg néhánynak az iskolája, és aztán már jóval később lesz ugye belőle Egyházmegyei Múzeum, ugye rendszerváltás környékén. És Tóth Károly emellett egyébként ugye a ferences tömb mellett a ciszterci tömböt is fotózta, értve ez alatt azt, hogy a templomot kívülről körbefotózta, a templomot belülről körbefotózta, az akkor még működő ciszterci rendházat, ami ma ugye a Szent István Király Múzeum központi és igazgatósági épülete, a lépcsőházait, a bejáratát, az összes létező termet, mindent, és ugye átment a túlsó felére, és ugyanezt az ebédlőt körbefotózta, ami ma egyébként a Vörösmarty könyvtár olvasóterme, gyönyörű, az eredeti részletekből nagyon sok minden megmaradt, hál' Istennek, és ugyanezt megtette az összes többi egyházi épülettel is, tehát például a Szent István Bazilikát is kívülbelül végig fotózta. Én most ezt az egy részletet hoztam, de hát ha csak azt megnéznénk, hogy Tóth Károlynak mennyi egyházi témájú fényképe van, már az kitölteni a műsoridőt. Viszont nagyon sok kép van még, ami itt van, és amiről beszélnünk kell. Visszatérünk majd a püspöki palota környékére, de most elmegyünk egy kicsit a Megyeház utcába. Ez a Megyeház utca 8-as számnak a kapuja. Nem véletlenül hoztam ide, hiszen a belváros kapcsán már beszéltünk annak idején, amikor ugye Igari Antal mondta el ennek a háznak a történetét. Érdemes azt a belvárosi adást, meg a többit is visszanézni természetesen. Ugye ez az úgynevezett posgai ház, ami valószínűleg soha nem volt posgai ház, legalábbis nem a Megyeház utca felőli része, talán az Arany János utca felüli része valamikor az lehetett, az viszont biztos, hogy ami ugye különböző történeti leírásokban, útikönyvekben és egyebekben szerepel, az egykori posgai ház kapuja, ez nem az a kapu. Tehát ez az egykori úgynevezett Freebase háznak a kapuja, hogy ugye Igari Tóni is nevezte, hiszen egy Freebase nevű kanonokról tudjuk, hogy ő biztosan lakott itt, a posgai meg valószínűleg ugye az Arany János utca felüli épületben lakhatott, ha lakott egyáltalán. Tehát ez annak a háznak a kapuja, amiről 1945 után egyébként több fénykép is készült. Tóth Károly ugye szintén Molnár Tibor felkérésére készít erről a rommá lőtt homlokzatról
és aztán a megmaradt kapuról képet, és ugye ma pedig tudjuk, hogy ennek a helyén ma már gyakorlatilag csak a kapu van meg, és ugye egy park van a kettő darab háznak a helyén, tehát a Megyeház utcai és az Arany János utcai, amiből még ennyi sem maradt. És rögtön be tudtuk azonosítani, hogy melyik kapuról is van szó. Nos, ígértük, hogy visszamegyünk a Városház térre, azaz a Püspöki palota környékére, pontosabban a Városháza lesz a következő képeken. És megint egy kaput mutatunk egyébként, hogyha már ez így szóba került. Ugye ennek az az érdekessége, hogy ugye itt is nagyon jól látható, egyrészt ugye a városnak a címere megjelenik itt az erkély fölött, és ugye az erkély két oldalán pedig justícia és prudencia, az okosság és az igazságosság, pontosabban fordítva justícia, az igazság, igazságosság, istennője és allegóriája, és ugye itt mindig felszoktam hozni példaként, bár 1956-ról fogunk majd beszélni a tévében is külön, hogy 1956-ban, november 4-én, amikor a Városháza, vagyis hát az akkori Városi Tanács épülete kap egy belövést, hogy nem, véletlenek nem léteznek, justícia szobra az, ami megsérül, méghozzá elég jelentősen. Itt még az eredeti állapotában láthatjuk, Thomas Walk, vagy magyarosan Walk Tamás kismartoni kőfaragó munkája. Ugye ezek még a 18. századból származó barokk szobrok. Említettük, hogy erkély, hát én azt mondanám, hogy ez az erkély, igen, akárhogy is nézzük. És amikor ilyen képet látok a Városházáról, nekem mindig azt tűnik fel, hogy mintha most is itt is a feljáró lépcső még alacsonyabb lenne a mostaninál. Tehát, hogy ugye van most a Városháza előtt egy ilyen magaslat, az mintha régen nem lett volna ott, és ezt nem is értem, hogy ez hogy lehetett. Tudunk erről valamit? Én nem tudok egyébként még mindig erről semmit, hogy ennek mi lehet pontosan az oka. Ugye nyilván a járószint az fokozatosan süllyed, hát elég elmenni az Oskol utcába megnézni a 6-os számú házat, ami ugye a legrégebbi középkori lakóházunk, ott látszik, hogy hol volt a járószint és hol van. Az a mostani pinceszint igazából, ugye a középkori járószint, tehát ez egy nagyon érdekes dolog, és ugye láttunk korábbi fotót is valamelyik adásban, vagy az előzőben, vagy még korábbiban, ahol meg nem volt egyáltalán ez a plató, vagy nem is tudom, minek nevezzem ezt a dobogó részt, és aztán szépen fokozatosan kialakul, és ahogy te is mondtad, itt már van, de még nem az a magas. Nyilván egyébként 36-37-ben ott az átépítések kapcsán azért valami változott, de hogy ekkoriban például hozzátoldottak-e esetleg még egy fokot a lépcsőhöz, meg ez az egészhez, én ezt így nem tudom megmondani. Városháza udvarára látogatunk a következő képnek köszönhetően. Ez csak azért érdekes a számunkra, és azért nem akartam több ilyen képet hozni, hogy a 38-as ünnepélyes országgyűlésről azért elég sok készült, de hát ne lőjük el mindig ugyanazokat a képeket egymás után. Ez az üres udvart ábrázolja a 30-as években, már az átépítés után vagyunk, tehát ez 37 után van valamikor, az is lehet, hogy már az országgyűlés után, de hát így nézett ki valamikor egyébként a Városházának a belső udvara. Ugye azok a szobrok, amik például ma ott láthatók, meg különböző köztéri alkotások, azok már jóval későbbiek, és ugye volt egy szószóló szobor, ami most ugyanitt pont nem látszik, de egykoriban itt állt ennek a Városházának az udvarán, és 1945 után meg eltűnt. Ma sem tudunk róla semmit. A hátlapját is meg tudjuk nézni ugyanennek a fotónak. Szintén igazából azért hoztam, egyrészt ugye Tóth Károlynak a bélyegzője látható rajta, még a múzeumi bélyegző mellett, illetve hát ez már viszont postai célra készült, tehát ezt látjuk nagyon jól, hogy ez már a képeslap kiadó vállalatnak a terméke, Tóth Károlynak a fotóját használták fel. Ugye említettem, hogy turisztikai kiadványokhoz fényképezett, azokból én most nem hoztam direkt részleteket, hiszen ilyen kiadványokat fogunk majd a város bemutatása kapcsán ismertetni. És itt ugye előre meg van írva, több nyelven olvashatjuk, hogy mit ábrázol a kép, illetve hát a postai díjszabást is természetesen tartalmazza, meg azt is, hogy a fotót Tóth Károly készítette.
Sajnos elfogyott az időnk, de csak azért, hogy biztos lássunk benne, hogy két hét múlva újra velünk lesznek a nézők. Én elárulok előre néhány képcímet. Ugye az Icsi ház erkélye, aztán a Magyar Királyszálló, aztán a Várfal, Várkörút felüli oldal, aztán a Strandfürdő, és annak bejárata, a Királykút. Csoda jó képek lesznek, egyre izgalmasabb, én azt hiszem ez a műsor. Egy kicsit talán többet mond, mint a portrék, pedig azok is nagyon érdekesek és szépek voltak, úgyhogy mindenképpen érdemes visszatérnünk, majd két hét múlva innen folytatjuk. Váci Márknak nagyon szépen köszönöm ma is a munkáját, és természetesen köszönöm a Fehérvár Televízió nézőinek is, hogy velünk voltak. Amint említettem, folytatjuk, de csak két hét múlva. Addig is további kellemes televízió nézést kívánok. Viszontlátásra!